A Coco Mini beépített vevőkészülékkel vezeték nélkül fel-lekapcsolhatja a világítást. Ezt a mini vevőkészüléket egyszerűen elhelyezheti egy már meglévő szimpla villanykapcsoló mögé. Az eredeti fali kapcsolót továbbra is használhatja. Mindig kapcsolja ki a hálózati áramot, mielőtt üzembe helyezné a vevőkészüléket. Válassza le a vezetékeket a meglévő villanykapcsolóról, és csatlakoztassa azokat a mini beépített vevőkészülékhez az útmutató szerint. A vevőkészüléken lévő vezetéket ezután csatlakoztathatja a villanykapcsolóhoz. Most kapcsolja vissza az áramot. Ezt a vevőkészüléket bármelyik Coco adókészülékkel vezeték nélkül irányíthatja, például a távirányítóval. Ha több irányú kapcsolót szeretne létrehozni, akkor válassza a vezeték nélküli fali kapcsolót. Coco. Könnyű üzembehelyezés, végtelen kombináció.